Gála műsorunk második részét Terék Józsi zenekara rövid koncertjével kezdjük, melyhez kívánok Önöknek jó szórakozást! Thank you.
udvai táncokat láthatunk a Bajzalenke általános iskola első osztályos tanulóitól. Felkészítő pedagógus Búzás Boglárka. Yeah!
egy pici műsorváltozás lenne, hogy a gyöngyös bokrétások el tudjanak készülni, ezért most Rácz Kata és Koncz Attila gömöri táncokat fog bemutatni. Gyöngyös bokrétás csoport nyírségi táncokat mutat be. Az előzőekben már említettem, hogy a fiatal lányok, asszonyok lelkesen tanulják a zsámboki, illetve gealgamenti táncokat, énekeket. Amikor más községben, városokba lépnek fel, mindig zsámboki táncokat táncolnak, az egyedülálló zsámboki népviseletet bemutatva. A magas szakmai oktató tevékenységnek köszönhetően a gyöngyös bokrétások az ország más tájainak táncait és énekeit is megtanulhatják, bemutathatják. Ezekhez a tájegységekhez megfelelő népviseleti darabokat is készítettek maguknak, most ezeket a táncokat ezekben a ruhákban fogják bemutatni. Thank you.
Kóka ifjúsági csoport Rába közi táncai következnek. Az ifjúsági csoport tagjainak a többsége óvodásként kezdte tanulni a néptáncot Szívós István irányításával. Kitartásuknak, szorgalmuknak köszönhetően ma már komoly tánctudással rendelkeznek, több magyarországi tájegységnek a táncait ismerik. Repertoárjukat elsősorban a községi és a környékbeli településeken mutatják be. Idén első alkalommal külföldre utaznak, júniusban erdélyi vendégszereplésen vesznek részt. Thank you.
Ismét a Kóka ifjúsági csoport előadását láthatják, melyben délalföldi táncokat mutatnak be. Thank you.
Magyar bődi táncok következnek az új gyöngyös bokrétások előadásában. Mégis úton járás.
Ismét az ifjúsági csoport következik Kókáról, akik szatmári táncokat mutatnak be. Thank you.
Kira Sára Farmosról, Mázás Jázmin Sűisápról érkezett. Mindketten a Kóka Tánc Együttes ifjúsági tánccsoportjában táncolnak, egyben a Tápió Énekegyüttes tagja is. Vidékünk népdalos értékeit évek óta őrzik, számtalan alkalommal szerepeltek a regionális, a megyei, az országos versenyeken, melyeken megszámlálhatatlan sok elismerést, első helyezést, kiváló minősítést szereztek. A mai alkalommal egy távolabbi tájegységre kalauzolnak bennünket, mátyusföldi dalokat énekelnek. Citerán kísér Szívós István. Feleségem jó, de csuhalja, majd lesz kenyér, majd lesz só, majd lesz feleségem jó, de csuhalja. Esik a hú, hulladarapára, megy asszony, para csuhalja, ahol fászik, betakarja, ahol viszket megvakarja, csuhalja. Ez az asszony, de szép asszony, tárul a fiasszon, csuhalja, reng a csecse, reng a para, fel van csavarva, a haja, csuhalja. Köszönöm.
Gála műsorunk zárásaként kérem fogadják szeretettel a csoportok közös produkcióját, melyben somogyi táncokat láthatnak. Amennyiben tetszett önöknek a Zsámboki Népi Együttes szereplése, és szeretné adományával segíteni a további munkájukat, ezt megteheti a bejárat mellett elhelyezett adománygyűjtő dobozban. Az Egyesület legfőbb támogatója, Zsámbok község önkormányzata, ezúton is szeretnénk megköszönni a képviselőtestületnek és Holló Ilona polgármesternek a segítséget. Végül, de nem utolsó sorban, Szívós Istvánnak jár a köszönet, hogy szakmai tudásával segítette a Gála műsor megvalósulását. Kedves Ilonka, kérlek fáradj ide a színpadra, hogy egy virágcsokorral megköszönhesse a csoport a támogatásodat. Kedves Pisti, munkádat neked is szeretnék a lányok megköszönni, ezért kérlek, gyere te is ide a színpadra. Rácz Sándorné Évikét szeretném a színpadra kérni, hogy csoportja neki is kifejezhesse köszönetét a sok-sok munkáért. Megvárjuk, hogy mindenki feljöjjön, mert egy kis titkos akció fog soron következni. Az új gyöngyös bokrétások meglepetéssel készültek felkészítőiknek. Kedves Éva és Pisti, a csekély kézzelfogható ajándékon felül fogadjátok szeretettel a következő szívből jövő műsorszámot, melyet az együttes tagjai köszönetképpen nektek ajánlanak fel. Köszönjük részvételüket, hogy megtisztelték rendezvényünket, most pedig következik a meglepetés és a záró műsor. Szeretnék kérni a zenekart.
sajtotta mágát, vettem virágát. Hey, bíbor, bíbor, bíbori bársony, aki nem bíbor, nem ide való. Meggyújtom a csumát, végig ég az utcán, látom a babámat, végig megy az utcán. Gyűrűm az ujjába, ragyog az utcába, akárki meglássa, nincs kopamba párja. Én kis angyalom szeme szája, többet ér, mint Budavára, mert Budavár az úr, aki, de a babám csak maga mi. Erre gyere, ne menj arra, jobb út van erre, mint arra, erre van a kerék utca, kis angyalom gyalog útja. Irigyeim sokan vannak, mint a kutyák úgy ugatnak, el akarnának veszteni, a jó Isten nem engedi. El akarnának veszteni, a jó Isten nem engedi. Sport iszom innen vizet, mert az engem nem illet. Vizet igyék már a ló, mert az a lónak való. Aszkarádi hegytetőn integet a szeretőm. Fehérkendőt lobogtat, engem oda csalogat. Ó, Andocsi dönöge, hömpölök a gödörbe. Sárga kolompér leves, engem bizony ne neves, mert ha engem nevető, meg tudja a szeretőd. Mert ha engem nevető, meg tudja a szeretőd. Thank you.
Kedves közönség, egy mondatot szeretnék mindössze. Szeretném megköszönni Cira Sárának, hogy az egész műsor alatt énekel. És a zenekar ezennel örökös tagjává fogadja. Én pedig nagyon sajnálom, hogy az egész műsor alatt nem énekelhettem.